Sziasztok! Ahogy ígértem, ebben a videóban a légzésről fogok nektek egy picit beszélni. Először aztán megmutatni illetve 3+1 légzés technikát, amivel meg tudjátok nyugtatni magatokat, aztán rögtön tudjátok csökkenteni a kortizol szintet, vagy hogyha fáradtak vagytok, kimerültek és ilyen lefagyott állapotban vagytok, akkor pedig fel tudjátok egy picit pumpálni magatokat, és erősebbnek, tudatosabbnak és figyelmesebbnek tudjátok érezni magatokat. De a légzés azért is fontos, mert hát azzal kezdődik és azzal végződik ez a dolog, amit úgy hívunk, hogy élet. Én azt gondolom, hogy a légzéssel tudunk a lelkünkhöz legkönnyebben, leggyorsabban kapcsolódni. Nem véletlenül hívják lélegzetnek, illetve a légzésen keresztül tudjuk az idegrendszerünket a leggyorsabban és a legkönnyebben befolyásolni. Erről a következő videóban fogok nektek egy picit beszélni, hogy milyen idegrendszeri állapotokat különböztetünk meg, és ehhez képest ugye milyen technikákat érdemes használni, mert nem mindig ugyanaz. A légzés emellett ugye az idegrendszert azonnal befolyásolja a szívverést, a vérnyomást, és ezáltal azonnal hatással van a gondolatainkra is, és hosszú távon a hormonális rendszerünkre is. Úgyhogy ha nagyon hosszú távon krónikusan ezt a sekélyes, felszínes, rövid, kicsi légzéseket csináljuk, akkor egyszerűen az egész rendszerünk át tud tolódni, csak azért, mert mintha állandóan oxigénhiányban érezné magát egy stresszközpontú feszült helyzetre. Úgyhogy ezért is érdemes a légzéssel egy picit mindig tudatában lenni, hogy is csináljuk, de ez nem egy könnyű feladat, ez sok-sok-sok gyakorlás szükséges hozzá, illetve most nem fogom megmutatni, de érdemes a bordakosárra is dolgozni, tehát sokszor, mert az ülés, a tartásunk miatt, amikor sokszor ülünk így, akkor nem is tud úgy tágulni a mellkas, a bordakosár, ahogyan úgymond kellene, vagy ahogyan a legeslegtöbb levegőt tudjuk belélegezni, beszívni. Igen. Akkor megfigyeltétek-e, hogy hogyan reagáltok a hétköznapokra? Jó? Megfigyeltétek-e, hogy inkább feszültek lesztek, inkább szorongani fogtok, inkább idegesek lesztek, vagy inkább csak így lekapcsoltok az életről, és azt mondjátok, hogy mindegy, inkább megcsinálom, csak ne szóljon senki hozzám egy szót se, és így a legkönnyebb utat, vagy inkább összeomlok, inkább behódolok, úgymond. Ezek a különböző idegrendszeri állapotok. Na jó, elmondom most nagyon röviden. Az első lenne ez a kiegyensúlyozott, nyugodt kapcsolódó, amikor minden könnyű figyelni, könnyű dolgozni, könnyű megcsinálni dolgokat. A második a szimpatikus, harcolj vagy menekülj, üss és fuss, idegrendszeri reakció, az amikor nagyon-nagyon feszültek vagyunk, és csak így tényleg idegesek, és picit ugye a düh, az idegesség így keveredik bennünk, meg amikor meg kell valamit csinálni. És a harmadik meg ez a lefagyott, összeomló reakció, amikor azt érezzük, hogy legszívesebben csak így eltűnnénk a föld színéről, és akkor lehet sokat halogatni, vagy úgy csinálni meg dolgokat, hogy igazából ott sem vagyunk, nem is érezzük magunkat benne igazán. Ehhez fogom most akkor ezt a 3 légzést is kifejteni. Az első légzés ezt a nyugodt, kiegyensúlyozott, kapcsolódó állapotot tudja nagyon szépen hozni, előteremteni, mert 5 másodpercig belégzünk, és 5 másodpercig kilégzünk. A másodikban
Egy nyugtató légzést fogok mutatni, amikor csak 4 másodpercig légzünk be, és 7 másodpercig megtartjuk, és 8 másodpercig kifújjuk a levegőt. Ez egy kicsit nehezebb a tüdőkapacitástól függően, de nagyon erősen nyugtat. A harmadik pedig ezt a picit felfokozó állapotot, amikor erőt akarunk szívni, szó szerint felszívni akarjuk magunkat, fogom megmutatni. Illetve lesz plusz 1, a sóhajtás. Ezzel fogjuk kezdeni, mert nagyon fontos az, hogy tudjunk hangot adni a kilégzésünknek. Ez bizonyítottan azonnal csökkenti a kortizol szintet. Szóval nem véletlenül, hogy még régen a nagymamánk, anyukánk ilyen idegesen sóhajtozott. Ez valóságosan, tudományosan bizonyítottan csökkenti a kortizol szintet szinte azonnali módon. Úgyhogy ezzel fogjuk kezdeni. 3-szor fogunk jó nagyot sóhajtani, és minden sóhajtásnak egyre nagyobb hangot adunk neki. Nyugodtan tanuljátok meg, ha egyedül is vagytok, másokkal is, engedjétek meg magatoknak nyugodtan, hiszen ez egy fiziológiás sóhaj. Jó? Kifújjuk a levegőt, és aztán mehet egy nagy belégzés, és szájon keresztül kiengedjük, és egy kis hangot adhatunk neki. Még egy nagy belégzés, most egy picit hangosabban majd. Jó, hosszan mehet. Utolsó. És engedjétek el nyugodtan, ahogy érezzétek, hogy így meg is rezeg egy kicsit a mellkasotok is, szedcsont is. Jó? A hangadás is nagyon jól tonizálja, vagy aktiválja a váguszideget, ami a bolygóideg, ez azonnali nyugtató hatással van a szervezetünkre. Jó. Fogjuk ezután is használni a sóhajtást, nem ilyen hangosan, de mindig adjunk a légzésnek egy kis hangot, a kilégzésnek. Jó, tehát az első az a 5 másodperces belégzés, 5 másodperces kilégzés. Nagyon szépen összeköti a szívet az aggyal, úgy hívják ezt, hogy a HRV, összeköti és kiegyensúlyozza a szívünk és az agyunk közötti információ áramlást. Jó. Akkor megint egy kilégzéssel kezdjük, és utána 5 másodpercig számolok, addig belégzünk. 1, 2, 3, 4, 5, és kilégzés. 1, 2, 3, 4, 5. Következő belégzés. 1, 2, 3, 4, 5, kilégzés. 1, 2, 3, 4, 5. Na, még 2 belégzés. 2, 3, 4, 5. Kilégzés. 2, 3, 4 és 5. Belégzés. 1, 2, 3, 4, 5. És kilégzés. 2, 3, 4 és 5. Engedjétek el, de tartsátok meg azért a mély hosszú légzéseket. És csukd be egy picit a szemedet, és figyeld meg, hogy hogy vagy most. Nem néztük meg, hogy milyen volt a légzés előtt, de hát, ha így emlékszel, hogy hogy voltál, de hogy vagy most? Változott-e valamit? A tested, a hangulatod, figyelmed, minősége? Jó. Azért fontos mindig megfigyelni, mert nagyon fontos visszaérezni saját magunknak, hogy az, amit csinálunk, annak van értelme. Elég egyszerűen működik az emberi léc, életmódváltás ezért könnyű vagy nehéz. Aki érzi azonnal a hatást, a változást, az sokkal könnyedebben meg fogja tudni csinálni azokat a kitűzött célokat, és vagy a kitűzött
dolgokat, és azáltal könnyebben ugye el tudja érni a célt. Úgyhogy mindig figyeljétek meg, ha van értelme ennek a légzésnek, akkor csináljátok, ha nincs, akkor nem kell, akkor mást is lehet használni. Akkor a következő az a nyugtató légzés lesz. Jó, ez elalvás előtt, vagy hogyha magas vérnyomásotok van, vagy hogyha nagyon szeretnétek megnyugodni egy nehéz helyzetben, akár ha féltek a repüléstől, vagy igen, igen, féltek a repüléstől, vagy valahol, akár ugye a pánik értiteket, akkor ezeket nagyon érdemes ezekhez a számolós légzésekhez visszanyúlni és oda nyúlni. Ez tehát 4 másodpercig fogunk belélegezni, 7 másodpercig meg fogjuk tartani, és 8 másodpercig kilégzés. Ne ijedj meg, hogyha nehezen megy először, minél jobban javul a légzésnek a kapacitása, annál jobban fog menni. Jó, megint csukjátok a szemeteken, figyeljétek meg, hogy hogyan vagytok most, és akkor 3 körben fogok számolni. Kifúj a levegő, és belégzés nagy. 1, 2, 3, 4, megtart 7-ig, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és kifúj, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Mehet a belégzés. 2, 3, 4, és megtart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és kifúj. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mehet belégzés. 1, 2, 3, 4, megtart, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és kifúj, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8. Engedjétek el, de maradjon meg a mély légzés. És figyeljétek meg, hogy most hogy vagytok. Van-e változás az előzőhez képest? Van-e változás a videó elejéhez képest? Ja. És jön az utolsó, az aktiváló, amikor azt érzitek, hogy így elegetek van, fáradtak vagytok, le vagytok fagyva, vagy halogattok, akkor ez egy nagyon jó technika tud lenni, vagy amikor nemet kell mondani, akkor is egy kicsit így felpörgetni magunkat hozzá. Ezt 10 alkalommal fogom diktálni, úgy fog menni, hogy 2 kicsi belégzés, és egy rövid, gyors kilégzés. Jó, ezt 10-15-nél többször egymás után egy körben ne csináljátok az elején, amíg nem szokik hozzá, mert nagyon gyorsan, nagyon sok oxigénhez jut az agy, és egy picit szédülni tudtok, úgyhogy mindenképpen ülésben csináljátok, kezdjétek el, és hogyha már hozzászokott egy picit a szervezetetek, akkor lehet próbálkozni hosszabban, akár több körben is. Ha nagyon sokáig csináljátok, akkor egy kicsit transz állapotba is lehet menni, úgyhogy azért csak óvatosan, jó? Mehet akkor az első, illetve egy kör, jó? Egy kört fogok most csak diktálni, 10-szer. Megint kilégzéssel kezdjük, és aztán kicsi belégzés. Nyolc. És a plusz egy is megvolt, engedjétek el, csukjátok be egy picit a szemeteket, és érezzétek meg, hogy most hogyan vagytok, hogy van a testetek, hogy van a figyelmetek. Szuper. Akkor ezt a 3 légzést plusz a sóhajtást akkor vigyétek magatokkal, tehát volt egy
5 be, 5 ki légzésünk, volt egy 4 be, 7 megtart, 8 kifúj légzés, és volt egy 2 kicsi, egy nagy kifújás gyorsan, 10 körben. Ugye mindegyik 3 különböző dologra jó, illetve ott volt a sóhajtás, amit meg bármikor tudtok használni, akár a buszon is, mert senki nem fogja hallani. Jó, bármi kérdésetek van, várom nagy szeretettel, és igen, ha akár szeretnétek elmérni benne, akkor is várlak titeket. Akkor a következő videóban megyünk tovább mozgásosabb feladatokkal.